Ajax be van kapcsolva, azt mondja, hogy az alja kapja az internetet meg a tápot, és van rajta egy bekapcsoló gomb. Ennyi. Ha van internet, akkor zölden világít. Ez a sziréna. Ezt a csavart kell beletolni. Aljába. Ha akarod. Hát egyébként hamar lesz figyelni, de... Jó, hát oszlopon fönt van, leveszik. Ez megvan. Ja. Ezek föl vannak tanítva. Azok a 2 darab távirányító. 2 nyitás. A 2 nyitás. Egy kis izé is van, de hát nyilván minél nagyobb, annál jobb. Mindenféle önmetsző, meg fa. Igen, azon be lehet csavarni hozzá, tökéletes. Kiemelő toldalék, nem tudom, az még valami. Gondolom, hogy a síkból legyen síkban. kiemeled. Ez a hátulja. De akkor most ezt kikapcsolom. Jó, kapcsolom. Mert most aksiról menne egyébként. Hát oda bent is aksiról fog menni, vagy adunk neki tápot? Hát most ugye aksiról megy. Ez jó, de hogyha ez bent lesz a szekrénybe, akkor adhatunk neki tápot, ugye? Hát mindenképp adjatok neki tápot. Jó. A szekrénybe ezt a dobozra fölcsavarozom, ez kész. Alá jön a router. Hosszan nyomod? Na. Most nyomom. Nyomanszik el. Most. Ja. Jó. Hát ennek a csavarja pedig... Akkor lehet, hogy ez... Valamelyik zacskóba? Ennek a csavarja volt. Ez. Ennek egy vékony, legyen lapos, hogy elférjen a feje. Itt ugye ebbe a mélyedésbe elférjen, javaslom, hogy ezt 6-os, vagy hát úgy fára fogja, nem tudom, nem fára fogja, de ennek egy kis pici sülyeztett feje van. Pici, igen. Mindegy. De a fekete, amit mi használunk, a fekete is elfér benne. Jó, és akkor utána rá tudod tenni az aljára. De akkor ezt, jó? Ezt jár hozzá, meg a kábel is jár hozzá. Jó. Ez ugye rövid. Az internetkábel. Jó. Akkor az mehet, és akkor ehhez van még hozzá egy... Hát ugye ezt ő adta, ezt nekünk ez vagy ez lett mobil internetes lesz? Nem, ebbe, ez a Digié, ebbe belemegy az optikai kábel. Most már Lacinak szóltam, hozott, hogy hívják ott is. Optikai kábelkötő. Jó bekapcsolni, mindent bekapcsolni, ami ki van kapcsolva, a központ meg a szirina van kikapcsolva. Nyitásra nincs az ott, hogy jó, ez kell nekünk. Ez egy relé modul, tudna vezérelni valamit. Ja, értem. Meghúz egy lámpát, vagy valamit, tehát hogy ez is jó pofa. És azt hova jön föl? Hova ezt be kell dugni valahol? Ez egy rádiós eszköz. De azt oda dugod bele. Ez rádiós. Ja, ő kapcsol, meghúzza a relét, azt kötsz rá, amit akarsz. Ja, akkor ezt ugyanúgy Lámpát, fölveszed. kaput, mit tudom én, ugyanúgy csak föl. úgy beengedni valakit, és akkor ugyanúgy QR-rel fölveszed, és ott lesz, hogy ajtónyitás. Aha. Mekkora távolságra jó ezeknek a... Max 2 kilométer. Ha szabadtéren lenne, akkor 2 kilométerig elmenne. Ez ilyen ukrán hadipari alapokból van egyébként visszarakva. Ezeket akarjuk beengedni Európába? Most a Lengyelországban gyártják, mert... Szia Gábor! Béke van. Gyarmati Gábor vagyok, szia! Figyelj, egy gyors... Igen, azért, hogy te múlt héten beszéltünk